Sziasztok újra! 15 tényet fogunk elmondani magunkról, és őnek ő fogja kezdeni ugyanúgy. Az első, hogy én fagylalt imádó vagyok. A második tény, hogy édesség és sós száj vagyok. Amint már mondtam az első tényben is, hogy imádom a fagylaltot. Harmadik tény, hogy kézilabdázok. Negyedik tény, mellette a focit is szeretem. Ötödik tény, hogy sapkaimádó vagyok. Hatodik tény... Mondjuk most van igazából sokszor rajtad a sapka, de oké. De imádom. Hatodik tény, a sminkeket, meg a ruhákat is imádom. De most igen. Jó, Hetedik tény, a kedvenc ruhadarabom a cipőm. Az nem is ruha, de mindegy. De ruha. A cipő, az nem ruha. De ruha. Nem, na, De mondjad tovább. Nyolcadik ténynél tart. Igen, szerintem igen. Mondj. Nem, a hetediknél. De a nyolcadik. Akkor mondd. Azt már mondtam, hogy imádom a deszodorokat. Nem. Imádom a deszodorokat. Kilencedik tény, imádom az ünnepeket. Tizedik tény, hogy csak 4 vagy 5 unokatestvérem van, és ez írtó kevés. 11. tény, hogy egymással szemben lakunk. Hát ez nagyon... 14 volt. Mi? 14 volt. 11. Ja, mond. 12. tény, hogy kitűnő tanuló voltam az első fél évben. Hát most már szar vagy, ugye? Nem. Na mondjad! 13. tény, nem? Igen. 13. tény, imádok az unokatestvérimnál lenni. Hát ez biztos. 13. Nem tudsz számolni? 14. tény, egyszer próbáltam itt tanulni az unokatestvérimnél, és haza kellett vinni, mivel nem bírtam egyszerűen itt lenni. 15. Mert fosott. 15. tény, hogy most először szerettem a Real Madridot, de most már írtózok tőle. Felvilágosított. Oké. Na, most én következek végre. Na. De miért? Tényleg utálom a Real Madridot. Talán nem megmondtad még, hogy szereted, na. Nem neked. is mondtam. De mondtad, na, csöndbe legyél. Na. Várjál! Én is... Szeretem. Na, csöndbe legyél már. Na, én mondom erről ma 15 tényt. Ja. Na, az első tény az, hogy imádok focizni. A kedvenc foci csapatom a Barcelona. Hát nem vagyok olyan édesszájú és orszájú. Az a második tény. Igen, de nem kell mindig mondanom, na. Na. Nem mit mondjak, most komolyan. Hát, sok barátom van. Van pasim, ugye? Most ezen mit kell nevetned? Nem lehet szedned a péltéket, hogy neked nincsen jó. Na igen. Most jön a harmadik, igen. Nem, a negyedik. Mit mondják még most komolyan? Ja, van érmeim. Sportversenyből kaptam 3. Igen, és egyet több fociból. Azt mondjuk láthatni is velünk. Ezt kaptam fociból, bazi nagy. Oké. 5. jön? Igen. Ja, 5. tél. Hát esiből 5-ös vagyok. Mi? 12 unokatestvérem. Nem, mert több van. Mit is mondjak még, basszus? Most komolyan. Nem is emlékszem. A kurva szar, basszus. Ja, meg van egy barcelonás pesgám. Hozzad már vissza. Egy kicsit. Erre. Na, ott van Neymar. Csak tudják. Jó, de nem lehetek közelebbről, na.
Utálok iskolába járni, nem tudom hányadik tén, de nem baj. Van egy barcelonás bögrém, mondom, imádom a Barcelonát. Van egy Neymaros pószterem, azt is megmutatom egyszerűen. Ott imádom őt is. Hát szeretek nyaralni, fürdeni. Imádom hát születésnapom az nyáron van. Hát aki kíváncsi, hogy hány éves vagyok, elmondom nektek, 13. Nem tudom melyik én, de biztos mások. Hát nagyon nem tudok már. Ja, meg van egy kutyám. Elmondhatom Meg a egy nevét. testvérem. Nem, és van egy testvérem. Majd ha kérdezzük, akkor elmondjuk. Nem. Szerintem ennyi lett volna kb. A videó. A tények. Ja, amúgy kicsit fiús lányos vagyok, de nem nagyon érdekel. Ki mit mond. Várj. És utálom, ha hátam mögött ki, nem így szeretem úgy a sapkát, hanem így, de nézd És imádja a sapkákat. Nem, csak a baseball sapkákat inkább. Hát úgy. És én mindig így hordom a baseball sapkákat, mert nem szeretem máshogy. Szóval mennyi lett volna ez a kis bemutatkozásos féle. Na, akkor előre is köszönöm, hogy megnéztetek, és légy szíves, az előző videóban is szinte mindegyik videóban mondtuk, hogy lájkoljátok, feliratkozzatok, legyen sok megtekintés. igen, és kommentbe írjátok a kérdéseket, vagy amit meg Oda akartok tudni, Oda vagy bármit. Na, sziasztok, puszi! Sziasztok!